Az Életfa Idősek Otthona lakóinak és dolgozóinak koronavírus tesztelése után a Paksi Gyógyászati Központban is befejeződött a szűrés, mint arról beszámoltunk, a 400 főt érintő sorozatos vizsgálatot azért rendelte el Paksváros önkormányzat a saját költségen, mert a gyógyászati központ egyik munkavállalójáról kiderült, hogy szoros kapcsolatba került egy igazoltan koronavírus fertőzöttel. Paks polgármestere szerdán azt mondta, a gyógyászati központban minden teszt negatív lett. Az ott dolgozók közül eddig 140 tesztről mondható el az, hogy negatív eredménnyel zárult. Én azt gondolom, hogy ez is újra igazolja azt a lépésünket, azt a lépést, hogy múlt héten ebben a két intézményben, amely érintett volt a koronavírus járvánnyal kapcsolatban, igaz, hogy csak kontaktként, tehát szoros kontakt személyek voltak ezekben az intézményekben, de igazolja azt a lépésünket, hogy elrendeltük itt a teszteknek az elvégzését. Néhány dolgozót még nem teszteltek le, a gyógyászati központ főigazgatója szerint mintegy 20 munkatárs azért maradt ki a szűrésből, mert szabadságon volt, vagy másik városban él. Vagy hetente, illetve van olyan orvosunk, aki két hetente jár hozzánk dolgozni, ők még nem kerültek sorra egyéni egyeztetéssel ennek a szűrésre, illetve vannak, akik szabadságukat töltötték, és emiatt nem rendeltük be a szabadságáról a dolgozókat. Ez összesen a 180 emberből 20 embert jelent. A másik 160 embernek megtörtént a tesztelése, 140 embernek a mai nappal írásban is tudjuk az eredményét, ami negatív. 20 embernek írásban még nem, de egyébként szóban tudjuk, hogy negatív az eredménye. Annak a dolgozónak is negatív a tesztje, aki elsőként került szoros kapcsolatba egy igazoltan pozitív fertőzöttel. Az első dolgozó, akit jeleztem, aki kontaktba került pozitív esettel, ő neki mind a két mintája negatív, úgyhogy úgy gondoljuk, hogy ő se lesz a veszélyeztetett zónában. A megelőző intézkedések sorozata most a Pákolic István városi könyvtárra is kiterjed. Egy itt dolgozóról ugyanis nemrég derült ki, hogy kapcsolatba került egy fertőzöttel. A városvezetés azonnal elkezdte a szükséges intézkedéseket. Emiatt rendeltem el azt a mai napon, hogy a könyvtárban dolgozókat, ez 12 főt jelent az önkormányzat számára, szintén az önkormányzat költségén tesztelni fogjuk, megnyugtatásképpen. Természetesen hangsúlyozom még egyszer, ez nem azt jelenti, hogy a könyvtárban dolgozó alkalmazottak mindegyike fertőzött lenne, nem erről van szó. A megelőző intézkedés részeként a könyvtár nem fogadja olvasóit, ideiglenesen zárva tart egészen addig, amíg mindegyik dolgozóról bebizonyosodik, hogy negatív a koronavírus tesztjének eredménye.